Voltam erre a foszra már. De az ilyen barátnős fényképezésben legutoljára is rábasztál. Menj már a gecibe! Ozsa, tiéd a telefon, enyém a nő. Oké. Megbeszéltük? Le van cserélve ez már. Csak az a cím. Nem, az a cím, hogy te még hazamész majd egyszer. És? Az még cím? Én főjóm a Vodafone, figyelok meg a telefonomat és kapok újat. Nem baj. Akkor reggel én is járok. Azt mondjád, úr szép. Ez de nice volt. Még egy seggemre csap, azt hiszem buzi vagy. Anyád micsoda Sőt, le is fingom a fejed, kezed. Én fázd megfordom a fejeket. Azt próbáld meg. Ó, mi megforrálnak. Mi az? Hagyjatok még! Szépi! Igen, szeretném, még gondolom. Ez az, hogy mi A vizet meg itt marad. Kettőt egy csapásra. Ja, csöcsörészés még nem volt, még csak popsira mentem. Azt a fejet. Muszáj az út közepén megállni. Na, és szépet. Anyád, ez a doboz! De meg baszlak! Mit mondott? Húzsi doboz.